dare you! Szép jó napot kívánok, tiszteletem, hölgyeim és uraim, fiatalok és idősek, egyedülállók, házasok, kutyák, macskák. Máma szeretném nektek bemutatni ezt a vadállatot, ami igazából nem is vadállat. Úgy döntöttem, hogy eme kotradájnak kezdem ott, ahol hát az egész elkönyököl, eltérdel, el van fáradva. Hát rögtön itt, a motor térben, a szíve lelke, a torka, a nemi szerve, a kupak, annak a bizonyosnak. Ez az, amire mindenkinek büszke kéne, hogy legyen. De ez a kapható példány, remélem, hogy erre pont nem büszke. Főleg nem ebbe a kategóriában, mivel ez egy full size pickupnak számít. Sőt, hát nem annak számít, hanem ez az. Amit láthatjátok, ő egy 1500-as, bármi hihetetlen ezzel a motorral. Nos, ami a kocsinak előnyére szól, hogy SLT kiadású, ami igazából sokat nem jelent, csak annyit, hogy egy kicsit jobban fel van extrázva, mint egy sima fapados. Pontosan nem fogom tudni, mert nem is akarom, de például hátul le elektromos ablakok, anyuka oldaláról is zárható ajtók, már csak ehhez az ajtóhoz kevés az a motor. Természetesen bővíthető vonóhoroggal felszerel. Itt hátul az ülés alatt, hogyha fölnyitod, akkor itt egy tároló rekesz. Ugyanezt meg tudod ismételni a másik oldalon is. Értelemszerűen ott egy nagyobb van. És nem nyílik. Na tessék, megvártam nektek a naplementét vele. Amúgy nem csak lemrült a kamera. Na hát akkor ott tartottunk. Az SLT felszereltséghez jött, hogy elektromos az ülésnek a fölfelé állítás, lefele tudod állítani, előre-hátra, deréktámaszt tudsz állítani neki, 4 elektromos ablak, mindkét oldalon állítható tükör, ajtózár, mind a négyre. Amint a pedálokból láthatjátok, csak 2 olyan van, amivel kezeled a kocsit, ugyanis automata, szóval ez itt nem a kuplung, hanem ez a kézi fék, lábbal nyomjuk be, ezzel engedjük ki. Itt tudom kinyitni a motorháztetőt, és itt van az OBD2-es csatlakozó is. Hangszóró van mind a 4 ajtóban. Itt van egy kezelőfelületünk, ami rezsó kapcsolós, és ilyen potméteres belső világítás kapcsoló, és külső világítás kapcsoló. Ugyanezzel a kapcsolóval kapcsolod elől a ködlámpát, így kihúzod. A kormányos csak fölle állítható, de szerintem kényelmes, tök kézre áll, olyan trakkos. Az üléssel igazából ki tudod játszani azt, amit te a kormánnyal szeretnél. Elénk tárul a gyönyörű, vagyis hát az elviselhető kategóriás műszerezettségű műszeróránk, műszeróráink. Egy szóval a műszerfa. Hát képzeljétek el, minő csoda, van nekünk egy akkumulátor feszültségmérőnk, egy benzinszint visszajelzőnk, van nekünk egy fordulatszámmérőnk, egy sebességmérőnk, mutatunk, ami jelen esetben fő szempontból, amit megjelenít nekünk, az a mérföld per óra, de oda van skálázva icipiciben, nem tudom, hogy látszódik-e, de a kilométer per óra is. Van egy olajnyomásmérőnk, és van egy vízhőfok visszajelzőnk, ami ugyebár még mindig nem a motorolaj üzemi hőfokjának a visszajelzője. Ha látni szeretnétek nagyjából, akkor ilyen a digitális visszajelző. Gyönyörű. Egyébként tényleg tök jó, látható az indexnek a visszajelzője, óriási szinte, tényleg minden látható rajta szerinte. Egyébként nincsen check engine, mit szóltak hozzá? Csak nyázom. Na mindegy. Pedig egyébként tök misfire-os az egész autó, és eszi az olajat, mint a bűn. De ettől most eltekintünk. Így hirtelennyében, aki például harmadik generációs, vagy második generációs, vagy tök mindegy második-harmadik generációs Dodge Ram tulaj, az tudhatja, hogy ez, amit itt lát, körülbelül aranyat ér. Mert repedésmentes. Ki tudja meddig, igaz? Na, ugye a kormányról már beszéltem, hogy állítható leföl. Óriási a lenti holtjátéka az állíthatósági lehetőségnek. Nem is igazán értem, hogy miért, ez így már szerintem egy kicsit tényleg túlzás, hogy nem tudom. Habár Amerikában semmi nem túlzás, ugyebár jól tudja mindenki. Na és hogyha szemfüles vagy már, akkor láthatod, hogy a kormány az multikormány, és rájöhettél valamire arra, hogy tempomatos az autó, ugyebár bovdenesen elektronikusan húzza a gázt. Aztán, hogyha kicsit idébb jövünk jobb oldalra, akkor itt van a sebességválasztókarunk, amiről úgy, hát igazság szerint
szerint azt tudom elmondani, hogy kézreeső nem basztat semmiben, nem akadályoz semmi, végül is teljesen ergonomikus, nem lóg bele oda se, semmibe teljesen kikerüli egyébként. Nem tudom, én ilyeneket tudok értékelni, nem lóg bele. Ha jól látom, akkor cserélhető maga a gomb, mivel itten van egy elvágás, talán le lehet tekerni, ki tudja. Itt van elhelyezve az overdrive gomb, ugyebár amikor vontatunk valamit. Van egy tök aranyos krómozott szivargyújtónk. Itt láthatjátok, hogy egy nem gyári fejegység kapott helyet. Itt van a ventilátornak a sebessége, az erőssége, a befújási erősségének az állíthatósági lehetősége. Itt van az, hogy mi meleget szeretnénk magunkra, vagy hideget. Itt van az, hogy a lábunkra, lábfejünkre, vállunkra, nyakunkra. Ha még egy icipicit tovább jövünk, akkor itt be tudjuk kapcsolni a külső visszapillantóknak a fűtését, és itt van elhelyezve a légkondicionálónknak a gombja is. Ide mellé elhelyeztük nekünk egy akasztót, hogyha esetleg a lovat ki akarnánk kötni. Tárolórekesz, ugyebár hát ide befér a morzsa a kecskének, hogyha egy kicsit összeszeded magad. Itt pedig elfér két gázpalack a kempingezőknek. Nyilvánvaló ez egy italtároló, de hát ide tényleg bátran befér szinte egy két literes ásványi víz is. Érted? Állítható. Miért nem használja ezt mindenki? Nem is értem. Na mindegy. Ha kicsit ide lejjebb kukkantunk, akkor itt van egy 12-től 20 amperes szivargyógytó kimenetünk. Kérlek szépen, itt van egy óriási kesztyűtartónk, amiben tényleg hát egy táblaszalonna simán elfér, nézzétek meg, ott van a helye, ki van alakítva szépen. Hát amiről beszélnem kell hátrányként, és még fogok egy párról beszélni, az ez. Néha ez is eljátszó, hogyha egy kicsit melegebb van, vagy hogyha, hát igen, kicsit bejáratom, de ez talán még néha így marad. Vezetés közben ugyanúgy lejön, de hát kit érdekel, mit csináljak vele? Nem tudsz mit csinálni vele, egyszerűen fogod, és inkább le kell tépni a faszba, mert tényleg annyira nincs értelme annak, hogy ez így itt van, mert annyira nincs. Nem beszélve erről a két lámpáról, a két térképolvasóról, hát mi ez? Gusztustalan, undorító, szétjön, leesik, itt egy csavarral én fogtam vissza, mert undorító volt, gusztustalan, lógott össze-vissza magán. De evezzünk vissza egy kicsit pozitív a vizekre, hát itt van közép könyöklő, ami egyben egy ülés is, és hát ha ezt jól megnézed, ide belógatva a disznónak a pocakját, hogyha föltesszük, előre belóg a disznó, hátulra belóg a disznó lába, segge, picsája, akkor simán elfér és át tudod karolni, de hogyha nem tetszik, akkor maradhat könyöklő is, amint látom, ezt kicsit többször használták könyöklőnek, de viszont lehet belőle tárolót csinálni, pikpak csicsat, ami még egy kis plusz jelent, hogy még itt is van egy szivargyújtó, de viszont kábel kivezetés az már nyista, vágd el a kábeld, bunkó paraszt. Igaz? Na, de hogyha nem lennél megelégedve azzal, hogy a disznót fekszik itt, akkor ha is főbarátom, azt ide tudsz ültetni még egy jányt is. De rosszabb esetben ez a kettő keveredik, és hát maga a jány lesz a disznó, vagy a disznó lesz a jány, hát kinek mi. Képzeld el, még mindig tudok neked újat mutatni, mert ide viszont még mindig el tudsz helyezni egy kis disznót. Nincs mit beszélni, ez nyilvánvalóan kispisztolynak van, hoppá, kis disznónak van. méretezve. Nem tudom hogyan, de egyébként ez a tárolórakesz mellett elmentem, pedig tökre befér még oda egy 6 darab lagzilajcsi kazetta, de cserjük meg ezt is. Nem tudom, hogy mennyire kéne ezt például bemutatni, de ez itt az index kapcsoló, amivel magának az ablaktörlőnek is állítjuk a sebességét. Van nekünk a kormányunk, amiről hát én személy szerint nekem bejön formára, nagyságra, méretre, gomb kiosztásilag, küllő kiosztásilag, természetesen légzsákkal el van látva, ha működik, működik, ha nem, nem. Itt van négy kapaszkodónk, 1, 2, 3, 4 körbe. A visszapillantónk? Hát kicsi, nem mondanám, hogy elég, de minek? Talán ami hirtelen még eszembe jut, az ülések kényelmesek, tényleg megvan maga az a fotelszerű dolog, hát mondjuk nem középen, meg nem hátul, de elő például nem mondanám kényelmetlennek, mert vezettem benne kapásból hazafele 2,5, talán 3 órát is, egy húzamba, úgyhogy tényleg semmi problémám nem volt vele. A középen való utazásról meg igazából hát nem tudok nyilatkozni. Itt vagyok, srácok, a vezeti oldal alatt, és hát ezt a betekintést láthatjátok. Ott jön egy kipufogó rendszer,
a rozsdásabbik, és itt pedig maga a hardi tengely. Itt csatlakozik bele a diffibe. És itt vannak most már a hátsó felfüggesztések, bekötési pontjai. Segédteleszkópok, stb. Az első lökhárítókat látjuk, ott a másik oldalon. És akkor ide, hogyha bejövünk, akkor láthatjuk tovább. Ott már a futómű. Ott fekszik bent a motor, megy hátrafele a váltó, aztán maga a kardán, tengely, hátsó kerék meghajtású csak. Láthatjátok, itt elől nincsen differenciálmű, de ki van építve, mivel hát tudjuk a 2500-asokba. És egyébként ezekbe is volt olyan példány, amit lehetett kapni 4x4-be, és puff, csicsat. Ezt is most ragasztottam vissza a felvételek előtt, de visszajött. És hát leesett, és ide esett ki, értitek? Na hát most fogom magam, és akkor bemászok az anyós oldali első résznél, ide az autó alá, és akkor onnan fogom megmutatni nektek. Ugye hát itt van a frame, és hát a keret, így nagy-nagy-nagy vastag keret. Ha megengeditek, megállok egy kicsit, mert ugyebár hát itt kezdődik a váltó. Itt látható az alsó lengőkar, ami hát nem egy ilyen nyeszledék valami. Igazság szerint a legnagyobb baj ezekben az 1500-asokban és talán a föntiekében is, hogy maga a gömbfejek azok nagyon szarok. Nem érnek egy forintot se. Törnek, csuklanak, ugranak, minden bajuk van, szar az egész, nem lehet hozzá jót kapni, legalábbis hát használható értelmes áron. Egyébként, ha jól megnézitek, a kocsin teljesen nincs egy darab rozsda se. De hát az ember sajnos itt az baszhatja, ez Florida, itt ez alap. Őszintén hirtelen nem tudom, hogy most mit tudhatnék nektek még megmutatni. Tényleg alulról megnéztük, előről, hátulról, belülről, kívülről, minden honnan. Na, tudjátok mit? Benézünk még innen hátulról is, jó? Itt vannak a lengéscsillapítók, ugyebár a segédlengéscsillapítók, mert ugye ott a rugók vannak. Aztán itt van a differenciálmű. És itt van a kipufogó vég, dob, minden izé hozé. Itt is talán tudok nektek egy kicsi betekintést mutatni a laprugó bekötési pontjához. Ho, ho! Meg hát itt van maga a frame, a keret. A személyes tapasztalatom az autóval az, hogy hát léci ne ezzel a motorral vegyétek, mert körülbelül ez olyan, mint ha vennél magadnak egy V8-as szedánt, mondjuk egy Mercit, vagy egy Lexust, vagy akár ki tudja mit, és hát húznál magad után egy utánfutót. Mert ez a motor sajnos arra nem elég, hogyha te nem szemetes kocsinak akarod használni, mint jelen esetben. Vagy hogyha nem egy szimpla munkás autó, amivel tényleg csak létrákat hordasz, megint csak szemetet, festéket, szerszámokat, stb. Stb. Ami nem egy hú de megterhelő dolog. Hogyha nem szeretnél olyan hú de vagánykodni, hogy te vagy itt a Jani, mert hát ezzel nem fogsz, itt kiröhögnek. Sajnos ezeknek az 1500-asoknak azért is ez lett a sorsa, mert ilyen olcsó, úgymond, olcsó húsnak híg volt a leve, ugyebár. Szokták mondani, és hát pont, hogy ezek vették meg, és ezek használták le, akik hát ugyebár a melósok, nem velük van a baj, csak ők nem fognak annyi pénzt arra rááldozni, hogy például karbantartsák, szervízbe hordják, esetlegesen költsenek rá motorikusan, vagy magát a felfüggesztést, mert egyébként az egy ótvarszar. A váltóról ne is beszéljünk, ötsebességes automata, és a Dodge világ legeslegnagyobb átka, sajnos. Ebbe a példányba egyébként tökéletes, szinte nem is értem, hogy a picsába, miközben a motor egy darab hulladék. Mert az a motor ott, ahol van, csodolj, még él, és nem döglött szanaszét. Ott, jelen pillanatban, csak abban, hogy áll. Van panaszom a differenciálműre is, mert furra búg. Takarodj már magadnak! Ha már javasolhatom, akkor légy szíves, vedd a 2500-ast, vagy ebből is például azt a példányt, amiben a Hemi motor van, ami egyébként ugyanúgy egy darab cool, mert hát igen, Hemitikről, nem tudom, hogy hallottatok-e, ami ennek a Magnum generációjának a továbbfejlesztett változata. De abban legalább egy kicsit több paci került, nem pedig 240, mint ebbe a darab fosba. Repülő teljesen elvette az eszemet, nem tudom már, egy szónak is száz a vége. Vegyél rendes pick-upot, nem fogom megmondani, hogy miért. De hogyha szeretnél venni egy V8-as szedánt magadnak úgy, hogy beépített utánfutó van mögötte, akkor vedd meg ezt. Vagy vedd meg a V6-os példányokat, vagy vegyél magadnak egy mid-size pick-upot. Csak létszi, ne ezt. Létszi, kérlek. Szia!